Na ezt hallgassátok, nem fogjátok elhinni, hogy mi történt. Na háló srácok, ebben a videóban el szeretném nektek mondani a paranormális élményeimet, ugyanis már elég sok helyen láttam, hogy ez eléggé népszerű, illetve nagy népszerűségük van. Szóval én is úgy gondoltam, hogy felveszek egy ilyen hasonló videót, és igazából gondolkodtam rajta nagyon sokat, hogy pontosan mik történtek velem, de igazából kettő témát hoztam most nektek, ugyanis történt egy kiskoromban, és történt egy pár héttel ezelőtt, szóval, hogyha érdekel titeket, akkor maradjatok velem. Szóval ugye a időrendi sorrendben fogunk menni, szóval a kiskori paranormális élményem az úgy volt, hogy akkoriban még teljesen másképpen volt a szobám berendezve, mint most. És akkor emlékszem rá, hogy volt az egyik oldalon egy tévé, tehát teljesen máshol volt a tévé, és akkor tudjátok, a tévének van amikor lekapcsolod estére, a tévének van az a fénye, nekem ilyen piros fény volt, és akkor olyan volt, mint hogy abban a piros fényből előjött volna egy kígyó. Ezt most halálkomolyan mondom nektek, és akkor az ágyam is még teljesen máshol volt, meg minden az egész szoba máshogy volt berendezve, és akkor emlékszem, hogy feküdtem az ágyon, és akkor nagyon megijedve néztem, hogy kijött egy kígyó, igen, és akkor ez borzasztó éjszaka volt, és emlékszem, hogy magamra húztam a takarót, hogy nehogy megfogjon, vagy nehogy elkapjon, és akkor emlékszem, hogy attól féltem, voltam úgy azon kívül egy alak is, aki figyelt engem, magamra húztam a takarót, és ilyen, hogy világító szemmel lett volna, és akkor gyorsan felkapcsoltam a villant, így emlékszem, hogy rohantam anyáékhoz, és akkor anya megnézte, és ő mondta, hogy tehát nem látok semmit, és akkor mondtam neki, anya, de hát ott van. Na, és akkor tudni kell, hogy igazából ez a nyári éjszaka volt, tehát hogy nyári este volt, és akkor beszállt, ugye még akkor nem volt szúnyogháló a ablakomon, és nyitva volt az ablak, ugye egész este, és akkor még akkor függönyök is voltak. Na, és akkor ugye úgy volt, hogy beszállt egy szúnyog a szobámba, és akkor ugye elkezdett nagyon így zümmögni, és ugye rászállt a kezemre. És akkor ugye nem tudtam nyilván, hogy mi az először, tehát ugye gondolkodtam, hogy vajon mi lehet, mert azt hittem, hogy először egy légy, vagy ilyesmi. De igazából felkapcsoltam a villanyt, és ugye akkor láttam, hogy ez egy szúnyog. És akkor ugye nagyon megértem, hogy meg fog csípni, meg ilyesmi, és akkor ugye kinyitottam az ajtómat, ugye arra vártam, hogy kiszálljon, vagy kimenjen, és akkor ugye a lámpámat is égve hagytam, mert ugye látni akartam, hogy ő hol van és mit csinál. De nem nagyon akart kimenni, ezért felemeltem a párnámat, és úgy mondtam, hogy lecsapom, de igazából mindig elmozdult, szóval körülbelül egy órát kellett várni rá, és utána ment el. Na és akkor ugye lekapcsoltam a villant, ugye megpróbáltam, azt hittem, hogy helyreálltak a dolgok, de igazából nem álltak helyre a dolgok, szóval lekapcsoltam a villant, visszafeküdtem, betakaróztam, és akkor megint kijött ez a kígyó, onnan a tévének a fényéből, és akkor vártam, hogy megszólítson, ugye arra gondoltam, hogy lehet, hogy a nevemet fogja mondani, és akkor mondta, hogy ugye az igazi nevemet mondta, de ugye azt mondta, hogy Krizó, és akkor még én így felfigyeltem rá, hogy úristen, mit akarsz, és akkor nem válaszolt már tovább, de a nevemet azt mondta, szóval igen, és akkor úgy nagyjából ezek voltak ezen az éjszakán, és akkor emlékszem, hogy kimentem akkor a fürdőszobába, és olyan, mintha tehát, miközben mentem a folyosón, olyan volt, mint hogyha valaki így jönne mögöttem. Hátra nézek, ugye senki nem volt, de így teljesen olyan volt, mintha nem vagyok egyedül azon a folyosón, és akkor ugye gondolkodtam is rajta, hogy igazából most itt mi lehet, hogy szellemjárás van, vagy nem is tudom, de azért mondom, hogy ez mai napig nem tudom erre a választ, és hát nem volt egy könnyű éjszaka. Kiskori paranormális élményem az ennyi volt igazából. Az éjszaka az így kb. Ebből állt, elég érdekes volt. Na és akkor most mondom a másik témát, ami körülbelül pár héttel ezelőtt történt. Na szóval, ugye úgy indul a sztori, hogy ugye azt tudni kell rólam, hogy én ugye kertesházban lakok, és akkor
Emlékszem, hogy tehát ugye a mosdóba voltam, és akkor végeztem a dolgokat, és akkor emlékszem, hogy tehát, hogy az ajtó zárát, ugye így a kulcsot így bedugta valaki a kulcsot ugye az ajtónak a zárjába, és nagyon megijedtem, mert ugye igazából csak anyának, apának, meg nekem van kulcsom a házhoz, és akkor nagyon megijedtem, hogy ugye ők meg elmentek ugye bevásárolni, de tényleg csak egy nagyon rövid idő után hallottam ezt a hangot, miután ők elmentek, és akkor nagyon megijedtem, hogy most valaki betört a házba, miközben én éppen még a WC-n vagyok, aztán még védekezni se tudok, meg semmi ilyesmi, és akkor emlékszem, hogy nagyon megijedtem, ugye már bent voltak, csak ugye nem hallottam semmi hangot se, és akkor igazából azon gondolkodtam, hogy van ki lehet ott, és akkor ott imádkoztam, hogy Úristen be tudjam fejezni a dolgokat még időben, és akkor nyilván ugye azon gondolkodtam, hogy vagy most hívjam fel őket, hogy baj van, hogy betörtek, segítsenek, forduljanak vissza, de igazából nem volt az a telefonom se velem, a WC, meg semmi. Úgyhogy úgy voltam vele, hogy elvégzem a dolgomat, és akkor megnézem, hogy mi van ott. De semmi zajt nem hallottam közben, hogy valaki esetleg pakolna, vagy ilyesmi. És akkor kirohantam a WC, miután elvégeztem a dolgokat, és akkor láttam, hogy igazából apa jött haza, apa jött vissza, mert itthon felejtette a táskáját, és így nézek így rá, hogy ti már itthon is vagytok, és mondta, hogy nem, hát csak a táskámat felejtettem. Ez a paranormális élményeim videó egyelőre ennyi lett volna. Ha szeretnétek még ilyen videót, akkor ezt írjátok meg nekem kommentben, és akkor még gondolkodni fogok a múltamon, és akkor össze fogom szedni őket, és akkor majd egy videót fogok még kreálni, mert egyébként tudnék még mit mondani. Remélem, hogy tetszett nektek ez a videó, hogyha tetszett nektek ez a videó, akkor iratkozzatok fel, és nyomjatok egy lájkot. A következő videóig vigyázzatok magatokra. Én Krizó voltam, és találkozunk legközelebb.